Bartók plusz Pilinszky plusz Petőc. Sajnálatos, de nem tudok Kottát olvasni. Ezért Bartók Kottáit szívesen olvasgatom. Pilinszky Family hangja pedig itt van, itt a fülemben már vagy 40 éve. Bartók is szívesen hallgatja Pilinszkyt. Ülünk a Domáti utcában, a nappaliban, forog a bakelit, a régi-régi lemezjátszón is, közben nézi a Dunát az ablakomból. Mi alatt hallgatjuk, mindig elmondom neki, hogy ezt a felvételt Pilinszkyvel a nénikém Antal Dóra készítette, egykor a Hungarotonnál zeneszerkesztőként, mert hogy ott dolgozott. És a hanglemezgyárban igencsak komoly gond volt a szerző Pilinszky hangját bemélyíteni. Magas volt a hangja. Nőies. Ezen segíteni kellett, mesélem Bartóknak. Mesélem újból és újból a családi történetet, elmondom Bartóknak azt is, gyakorta elmesélem, hogy Dóra néni adta meg akkor Pilinszky számát, így tudtam felhívni őt. Meg aztán azt is elmesélem, hogy az első beszélgetéskor azt hittem Pilinszky egyik unokanővére szól a telefonba, nem akartam elhinni, hogy valóban a költővel beszélgetek. Forog a bakelit a régi lemezjátszó, Bartók elmerengve bándul ki az ablakon, a Dunát nézi, meg a Parlamentet, a lakásomból szép a kilátás. Ezt tudhatja mind, aki már járt nálam. Megtörténik persze mindez fordítva is. Pilinszky is gyakran jön hozzám a Donátiba, és miközben együtt olvasgatjuk Bartók műveit, néha kinéz ő is az ablakon le a városra, Pestre, nézi a túlsó partot, az igyekvő emberiséget. Jó 12 évvel a halála után költöztem ide. Azóta gyakran vendégem ő. És csak néha-néha mondom azt úgy, hogy meg ne bántsam, hogy szeretnék kicsit egyedül lenni, ha nem haragszik. Így telnek napjaim. Nézem a Dunát, a túlsó partot, Pilinszky is itt van, vele Bartók Kottáit olvasgatjuk. És jelen van persze Bartók Béla is. Ővel a régi bakelit lemezről megszólaló Pilinszkyt hallgatom. Nagy Leon, Bartók plusz Pilinszky plusz Nagy L. A világ időben is, térben is végtelen. Mondá Bartók, míg én hallgatom őt itt a kamlagon. Pilinszky eközben verset prédikál. Hárman vagyunk, hárman. Ebben az aprócska szobában, mint halak a hálóban, úgy tátogunk a világnak kifelé, mikrokozmoszként, múltban és jelenben egyszerben. Valami látomás ez talán, miközben Bartók régi bakelit játszója megszólal, és forog lassan, körbe-körbe. Túl kiállt rajtunk Bartók zenéje, melyre visszhang sem felel. Fantazmagória. Ül a zongoránál, fekete öltönyben, ködbe belevész az őszes haja. Pilinszky feminin mosolyra néz ki a távolba, a távolban. Tág szemmel már csak engemet figyel. Hasonlóan mesélem Bartóknak, hogy azt álmodtam, hogy az iskola, ahová jártam, Bartók Béla zeneiskola volt, és hogy abban az intézményben én csellót tanultam, és éneket. Pilinszky is szívesen járt e féle iskolákba, hol Bartók szól, s Bartókot tanulnak. Egyre intenzívebb, ahogyan itt és most. Verset kéne írnom, hogy én, Pilinszky és Bartók ebben a szobában, hol csak a zongora, hol csak a mondatok, hol csak a csend, miként együtt, mint a déli bábok. Túl szép, hogy leírjam. Mondottam volna Bartók, ezért inkább démolt ütött a fekete zongorán. Pilinszky pedig valahol, valami távoli bolygón elmosolyodik. Miként hallgatok itt a pamlakon. Üveges Tamás. Bartók plusz Pilinszky plusz Üveges. Pászból százba a kocsmába. Mondd, Jancsi, rendben lesz ez így? Mert különben igen csálén áll, nem ellátom. De tudod, Bélám, most úgyis minden olyan csálé. Hallja? Maga ott, kiskegyedem, emelje meg begyedem, és tipegjen ide, és súgja a fülembe, ide vagyok magamért, érted?
mert mozog itt most minden. Gyűrött lett az ingem, olyan kuckásra gyűrött. Ha az asztalra tenném, kivasolná az a tegnap még meleg bab? Vagy hagyjam magamon? Már is mindegy. Már annyira nem is kockás. Csak olyan firkás, mintha csillaghálóban, mint partagon halak. Szóval kicsi angyalom, megemeli azt az ületnyi ünneki ide-oda ringatózó, olykor ülő, sosem álló háton fertályrészt. És ide tip, hogy mondja, magamért, érted, vagyok, és a szánk a semmiségbe tátok. De ha nem, hát nem. Legyen. Veszem akkor kis gyűlölt kis kockáson, és én tip. És majd mondom én magamnak, érted? Étek leszek egy hatalmas halász asztalán, míg elkészül a képlet. Szóval, drága Bélám, én szeretem a dallamot, még akkor is, ha csálé, s ha másnál szebben vagyok. Úgy érzem én, barátom, tudod? A nagy, ismeretlen úr, vendége vagyok. Krajnyák dalban, Bartók plusz Pirinszki plusz Krajnyák. A mellettem lévő gazdátlan maradt nyugágyon, elnyúlik az idő. Egész perceket volt a lassúság. Felek lesznek végtelen egészek. Dodekafon teljesség a forróság tölte délutánban. Mégis annyira gyorsan szökik el minden a kalapács ütések között. Poros a nap, sápatag árnyékommal összefekszem, köröttem némán hápogó halmadarak kerülkedik. Felén hajló fenyőágak, tépázott vonók, susogásban közeledés, közeledésben távolodás, távolodásban sugódás. Tobozok koppannak a puha levél szálkákon, omlanak a fák, a fülemben klarinét, kontraszt kabócát zajamászkálnak. Gyantát tapasztok a szemeimre, más könnyeivel mindig tudtam úgy kezdeni. Csukott szemhéja mögött töredezik az ég, úgy törik a sóréteg, megszárad bőröm. A test zuhait egy ideje már nem vallja. Metrogi felnőkkel járok. Ma boldognak kellene lenni. Szeretném azt hinni, hogy csak nekem fogható frekvencián hullámzik a nagy víztömeg. Felállok. Kifekszem a tengerpartra, a tengerben lép. Hát, ha megsúgja meg a nap. Fecske Csaba. Szervusz Csaba. Bartók plusz Pirinszki plusz Fecske. Bartók a magyar pusztát hallgatja csillagok között a teremtőzi hálását. Pirinszki Bartókot hallgat, Allegro Barbaro. Fecske Bartókot hallgat, Kantáta profána, és Pirinszkit olvas. Hallod a némaságomat, mintha egy égbolt madár közeledne, nagyon egyedül vagyok, nem döftört senki a szívembe. Számíthatok rám, Istenem? Kérdi Pirinszki és Fecske. Bartók szerint Istent az ember teremtette. A kérdés tehát így helyes. Számíthatok-e rád, embertársam? De súgja hang az ember, csak hitvány, sárkán fog vetemény. Hát reménytelen nevet a pusztulásnak. Bartók a mindenséget rejti a zongorába. Pirinszki Bartókot hallgat. Bartók ma égzengés, vihar. Fecske szögligeti tücsköt hallgat. A tücsök ma olyan Pirinszkis. Fecske ma olyan Vajda János. Fájdogálom az időt. Öreg fa, hosszú tévedet. Köszönöm, Ferenc! Bukovenszki nagy Eszter. Bartók plusz Pirinszki plusz Bukovenszki nagy. Egy apró fokrémpöcs a görbe tükrön, a fröccsenés egyik eldugott szegletében, amely pont úgy néz ki,
mint a kis róka, a gyík felé eső baloldali csücske, amelyik olyan bizonytalanul húzzál, épp azt pumpálja tagjaimba a vér, egészen az agyamtól, az ujjaim hegyéig, szavak adatva az elgémbeledett hatosba. Kövek vagyunk mindahányan, sziklák, kavicsok és csillagok, mikrokozmuszok. Súrlódunk, csiszolunk, gurulunk, törünk, morzsolódunk, felrobbanunk, megmaradunk, közel és mégis távol vagyunk, hidegen, lebegve az űrben, vulkánból dömpölyögve, de a porban megmaradva a bőrökre. Karádi Zsolt, Karádi plusz Pilinszky plusz Karádi. Csak azt feledni. Csak azt feledném, azt a Bélukát, kit a stroncium szín fellegek alatt láttam baktatni, teste alvat ólom, vonszolt a lábán, de ment, de nem haladt. Sokat jelent nekem a zenéje, ám de mi furcsa, mégis ritkán hallgatom. Akkor gyajtól megrezdül ma bennem minden molekulas, minden atom. Csak néztem őt, a végtelen, kietlen világ végig ólaknál bújdokolt. Nyűjt vállain az iszonyú egeknek megtöbbent tüntetékű súlya volt. Míg hagyták elmenni Amerikába a művészek és az akadémia, nem látták, hogy készül sovány testében pusztítani a leukémia. Csak azt feledném. Ám de nem tudom, bár Bach rejt nekem rettentő csúcsokat, álló csillagó és irtóztató, mint egy arc, amely halálra jogat. A Bartók őt, e vad divertimentő, kísért, ijesztő szörnyekkel tele. Éjszakáim ugyan árkaiban hol, most már a szívemet követem.